de itt a Kárpátok közelsége, a Kárpátok karéja, az nekem mindig egy olyan hazamegyünk érzést varázsol elő. Én Makkai Sándor püspök családjából, tehát Erdélyből származom. Az édesanyám volt makkai lány, tehát anyai ágon vagyok így rokonságban. Másik rokonom is igen neves és nagyon csodálatos ember. Van szerencsém itt abszolút jól ismerhetni, hiszen ő nem más, mint Böjte Csaba testvér. És amikor először láttam, hogy Böjte Csaba, hát mondom, az én nagytatám is Böjte volt, csak hát az a különbség, hogy ha Böjte Csabát nézzük, akkor az ő nevében nincsen TH. Mi pedig úgy írjuk a családba, hogy Böjthe. Mondom, akkor nem rokon, annyi névrokon van, hát nem, semmi közünk nincs egymáshoz. Na egyszer díszebédre engem is, meg őt is egyszerre hívtak meg, ott kanalazgatjuk szépen a levesünket, és csak nem bírom befogni a számat, dolgozik bennem a kíváncsiság, és mondom, kedves Csaba testvér, árulja el, honnét származik. Azt mondja, Csíkszentdomokosról. Mondom én így magamba, mert az én nagytatám is Csíkszentdomokosról származik. És úgy kezdem mondani, hogy na hát, és aztán eszem tovább a levest, és közben furdal a kíváncsiság, hogy most akkor mégis mi van. Azt mondja, megint ő is eszik pár kanállal, és utána azt kérdezi, miért kérdezi? Hát mondom, mert az én nagytatám is Böjte és Csíkszentdomokosról származik. Erre ő mondja, hogy és kanalazgattuk tovább. Ugye, mint a székelyek a kártyázás közben, hogy nagy csendességben. És akkor úgy bonyolódunk, hogy egyre közelebb, és akkor mondom, hogy de hát magának nincsen hája. Mármint TH-ja. Azt mondja, hogy de van. Mondom, hogy. Azt mondja, hát mert hogy én is TH-s Böjte vagyok, csak hogy a születési anyakönyvi kivonatkor a románok kihagyták a hát. Mondom, magának is van hája. Akkor viszont is akkor teljesen megbolondultam a boldogságtól, és így csípőretettem a kezemet úgy otthoniasan, és megkérdezem. Na, akkor azt mondja meg nekem, mit mond magának az, hogy hosszú Böjte? Azt mondja, én a Kurta Böjte ágához tartozom, mert ugye otthon mindenkinek van valamilyen ilyen ragadvány neve, és az én nagytatám, mármint a Dén nagytatám, mert az volt nekünk közös, tehát mi harmadfokú unokatestvérek vagyunk, tehát az én Dén nagytatám 2 méter 6 centi magas volt. És ő volt a hosszú Böjte, és a valamelyik testvére sokkal kisebb volt, és annak az ágából származik, tehát így tudjuk kibonzolgatni. Na, akkor hogy mondjam a dolgaimat. Most egy olyan műsort hozok, ami a szívemből jön, mindig máskor is onnét jön, de most úgy hagyom magamat sodortatni, hogy ami úgy megnézem önöket, és akkor ami úgy eszembe jut, hát mivel azért mégse vagyok itt annyira ismert, mint azért otthon voltam, múlt időben mondom, majd azt is elmondom, hogy miért. Mert otthon hát nagyon ismertek. És méghozzá azért, mert 1968. November 10-én, tehát most fogom ünnepelni az életem első tévészereplését, és hát onnantól számítom, hogy tényleg színpadon állok, ennek 46. éve. Egyáltalán nem szégyellem, mert nagyon boldog vagyok és büszke vagyok, hogy a Jóisten engedi, hogy én még ennyi idősen itt álljak a színpadon, és még úgy bírjam lélekkel és bírjam hanggal, még ez megmaradt, pedig nagyon sokat használom. Szóval népdalokkal indítottam ezelőtt 46 évvel, és úgy gondoltam, hogy viszont ennek az összeállításnak a lelkemben az a címe, hogy Krónikás ének a szeretetről. Azért a szeretet mégiscsak először a Jóistenhez szóljon, de ugyanakkor úgy, hogy annak itt is külön mondani valója legyen. Na, akkor először egy Jóistenhez szóló dal, és utána népdal. Nemzetünk.
igaznak, erősségnek és mosolygó vigasznak. Lásd, hogy világol a boldog titok, a zengő porta, mit Isten nyitott. Akarom, keljen új életre benned, alvódala az étető igennel, és mosolyog rám, édes jó barát, az erős Isten élő mosolyát. És akkor most a világi részre, ezután a két vallási dal után, ez pedig, hát mivel igazi népdalokról van szó, ezek aztán olyan valós érzelmek, nem mint hogyha esetleg az előzőek nem, de ezek úgy olyan jó szókimondók is.